Hello, hello, sziasztok! Én Márk, vagy Nigzi vagyok, és folytatni fogjuk a Cyberpunkot. Ugye legutóbb, hát megcsináltuk szerintem a játék legdepresszívebb questjét, úgyhogy most próbáljuk meg egy kicsit, hogy mondjam, egy picivel kevésbé felkavaró irányba elmenni. Nem sokkal jobb a helyzet, de talán azért legalább depresszív nem lesz a dolog, úgyhogy találkozunk is perálezékkel, én azt mondom, és nézzük meg, hogy mit szerettek volna még nagyon régen, amikor először felhívtak. Akkor már megyek is. Nézzük meg, hogy mi itt a matek pontosan. Eléggé felzaklatva hívtak fel annó, már nem is emlékszem melyik részbe, de elég felzaklatva kerestek minket, úgyhogy meglátjuk, mit szeretnének. Meglátjuk, mi a matek. Na, itt is van Elizabeth. Something happened? Come on. Jeff will explain everything. Hát jó. He's just about done prepping for the debate. I've rescheduled all his meetings out nagy of the viták. office today. Abszolút The office meaning here. időleges, So pont itt az nobody will amerikai bother us. választások ideje. Talking about the bother us cornerstone of doing my what exactly? platform. I'm not doing a U-turn You'll just know because in a Night minute. Corp. No, I'm not sucking anyone's dick just so they can fuck me in the ass. Jézusom. Look, I gotta go. Békés a Make the politikus amendments, élet, we'll mi? powwow later. V, glad you could make it. Én is. Grab a seat, please. I'll explain why I asked you to come over. Hát jó, akkor üljünk le. Csupa fül vagyok. We've had a break-in. Not the usual kind, though. Oh boy. So unusual how? A couple of days back, dead of night, something wakes me. A noise. I grab my pistol and come out of the bedroom. See a stranger. He looks like he's about to reach for it, so I pull the trigger. Nail him? No idea. My head started spinning and I passed out. No trace of him the morning Wow. after. Semmi I'd nyoma. like you to find him. Find out what he wanted. Miért Why engem me of all kerestetek? people? Wouldn't you rather have a detective look into it? Prefer to use tried and tested contacts. Can't blame you. Former mayor's death? You unraveled that mystery. I trust you'll be able to crack this one as well. Hát van rá esély. Zsarukkal beszéltetek Notify the már? badges yet? Ez még te. We don't want any buzz around this. No Fényen kicsit attention, igazítottam. whatever. You know. NCPD's full of people who like the occasional stray eddy. Jó, mondjuk ez If we igaz. reported a break-in, the media descend on us like a swarm of locusts. No badges. Gotcha. Világos. Of course, we notified SSI about the incident. Our private Az security. a saját biztonságérzétek? És miért ilyen kis céggel szerződtetek? SSI is pretty small time. Why didn't you go with Arasaka or Militech? It's what was recommended to us. On the bright side, we're not dependent on any mega corporations. Hát ez való igaz. Közben itt a kamerán kell igazítanom egy kicsit. Shall we? És ők mit mondtak erre? Security look into this? Say anything? This is where things get a little weird. They claim there's no sign of a break-in or of a shot being fired. Ha? Security cams didn't record anything. Guard outside didn't see or hear anything. They suggested Jeff must have had a bad dream. Convenient answer. Az úgy mondjuk This érdekes. gave security the day off, so I could call you in. Az úgy mondjuk rendkívül érdekes. Mondjátok már, milyen volt a behatoló. I can't remember much. It was dark. He was wearing some sort of mask. Or was it an implant? Couldn't really get a good look at him. Elizabeth didn't see him either? I slept through the whole thing. Election season takes its toll on you. Ez nagyon érdekes. Bármi nem tűnt el. Intruder take anything? Break anything? Nothing missing. I haven't noticed any damage either. Jeff must have scared him off before he could do anything. Mindenképp furcsa, hogy semmi sérülésnek nincs nyoma.
Mikor keltek fel? Said you passed out. That's right. Just after I fired. What then? Nothing. I woke up in bed the next morning. Killer headache to boot. Any idea how you made it back to your Ez bed? nem világos ez nekem annyira. None. Elizabeth's at a loss too. This, security outfit, SSI. Who are they? Been on the market the last 15 years. They have clients across the city. If memory serves, they came recommended. An acquaintance. You think SSI might be behind this? Hát nem tartom kizártnak, hogyha nem találtak semmit, az nekem nagyon gyanús. Azért csak lőve, tehát ellőttek egy fegyverrel valamit. Well, Is that or everything someone hiding all right? behind SSI. Anyone come to mind readily? Nagyon Molten furcsa ez Holt? nekem. He did kill the last mayor, And the polls do have him trailing Jeff. but it could be anyone really. Jeff has many enemies, a lot of them powerful. We could sit here naming names all day. I see. Hát That's why nem I called könnyítettétek you, meg a V. dolgomon. I need you to find out what the hell's going on. Bármi egyéb Anything else you információ? want to tell me? Or think you maybe should? Nope, that about covered it. Liz? It seems like everything. It's unlikely we'll learn anything anyway. Honey, please. I'm sure Ve'll turn something up. So, you got all you need for now? Igen, akkor Wouldn't mind taking a körülnéznék. look around the apartment. Of course. Liz can give you the tour. Gotta run to a meeting. As soon as you learn anything, let me know. Mindenféleképpen tesom. Tesomszki. De komoly Come kilátásotokon. on. Let me show you around. Várja. Kicsit nézem a plakátokat. Az a plakátot valamiért mindig Cristiano Ronaldo-ra emlékeztet. Főleg így távolról. Nem magam szeretnék körülnézni, de Rather poke köszönöm. around my own way. You mind? No, of course not. I'll be right behind you, in case. Oké. Na nézzünk körül. Majd látom, nagyjából minden fölöttünk van, úgyhogy irány föl. Aha, itt vannak ám a cuccok. Tight bites. You and Jeff must be putting in serious overtime. Ja, gyors kaja. Elections. You don't even have time to think about food, so you just order whatever's quickest. But yes, it's true, Jeff hasn't eaten anything else recently. Seems a happy fam. That your daughter? Családi fotók. Sachi. Oh, we miss her. Her studies took her abroad. Oh, where to? Europe. An excellent school. She'll get a good education. I know it's an ocean away, but with Jeff running for mayor, it's just safer this way. Hát jó. Nézzük, mi van még itt. Ez megvolt. Jó kis szavazási plakátok. We're paying the staffers and for the campaign out of pocket. And we keep all the campaign stuff here. It's cheaper that way. Hát jó. Nézzek nektek. Még több gyors kaja. Nézzük meg, itt van-e This valami. is Jeff's personal machine. I doubt you'll find anything on it relating to the break-in. Biztos én azért megnézném. Például a felesége tájékoztatta az alkalmazottaimat, hogy egy zsoldost kíván felfogadni, hogy megkivizsgálja Ryan polgármester váratlan halálát. Megértem az aggályait, de biztosíthatom, hogy jobb, hogyha a rendőrségre hagyja az ügyet. A fenntartásai vannak a rendőrségi integritásával kapcsolatban, akkor engedje meg, hogy az embereim nézzenek utána. A csapatom nevében is garantálom a teljes diszkréció. Csak a szokásos. Csak a szoki. Ahogy a mondás tartja. Igen, itt tényleg nem nagyon van semmi. Polgármester reklám, az se érdekel túlzottan. Jó, mást egyelőre nem látok itt. Úgyhogy menjünk tovább.
Ez mi? Department of Law at Asukaga, Berkeley. Classy. You and Jeff graduate from the same school? Must have been expensive. We were lucky. On full scholarships, funded by the Knight Foundation. A charity founded by Richard Knight's widow. No. They helped a lot of underprivileged Richard kids Knight with ambitions. Night City-nek az alapítója. Jó. Oké, akkor ez itt letudva. Egy újabb számítógép, nézzük meg ezt is. Ó, lányával beszélget, akkor abban nem nézzünk bele. Judy Alvarez. Jeff nevében írok, ennek lenne egy ezeket kérdésem, hogy mindig igazán jó használat ennek az én képességének és szakértelmének. Igazából remélem, hogy viszonozza a szívességet, amit valamikor Jeff tett a Moxért. Valamit adunk önnek? Nem biztos, hogy most meg fogom tudni oldani, megkérdezhetem, miről lenne szó. Bizonyos braindance-ről őszinte leszek, a kérdés rendkívül kényes és diszkréció épp úgy kiemelten fontos számunkra, akár csak a professzionális elemzés. Az idő is sürget, ezért gyors választ remélek. Talán mondanom sok kell, hogy bőségesen kompenzáljuk a fáradozásáért. Így nekem megtenném, ha lehetne, de pillanatnyilag meg van kötve a kezem. Ismerek viszont valakit, akit felhívhatna. A Zsoldos, ismert személy az After Life-ban kiváló munkát végez, a neve V. De aranyos Judy minket ajánlott. Biztos vagyok benne, hogy hajlandó oda segíteni. Köszönöm az ajánlást. Akkor Judy ajánlott, mert azt nem mondták el a legelső küldetésnél. Túloldalon van valami. Ez lenne itt az a fegyver, amivel lőtt Jeff. This Jeff's? Mine, actually. This is where we sleep. Hát, jó. Életek Omaha, alacsony elektromag teljesítmény, nemrégiben leadott lövések. Tehát ezzel valójában lőttek. Mind if I take a look around? Be my guest. Na, akkor ezt meg is tesszük. Wedding pic. Interesting backdrop. I wanted blue roses, so we ordered a whole truckload. Blue roses. What, you sure? Because the roses in this picture look pretty red to me. Oh, of course, you're right. They didn't have blue roses, I forgot. Gyanús ez a nő nekem. Rendkívül gyanús. Hogy egy nő nem felejti el az esküvőn, főleg ilyen részleteket, hogy milyen színű volt a virág. Ezt szinte kizártnak tartom. Hát itt más nem látok, ahogy körbenézek. De mondjuk valamit még mutat itt. Na mindegy, gyerünk tova. Aha. Bloodstains. Not quite Így scrubbed van. clean. Where's the Where blood for? from? It yours? I'm 100% sure it's not ours. Maybe the intruders? Probably. Akkor valószínűleg igen. Ezt hogy nem vettétek észre? Meg az SSI sem? Bullet holes. Caulked up. Someone tried to patch up the bullet holes. Assuming neither of you had anything to do with this. Ezt, mert ehhez még a of szkenner se course not. kellett, mert még a vér oké, nem veszik észre, de ehhez még a szkenner se kellett. Furcsák vagytok ti nekem nagyon. Fönt is van valami elvileg. You're welcome to go up to the roof if you want. I'll wait here. Ja, nem, Sure nem. thing. Még nem megyünk fel, nyugi. Még több vérnyom. Ó, jó szétkente itt, meg jó sok vért vesztett a faszi. Aha. És ez mi? Broken. It was fine a couple days ago. We rarely use it, though. Hát akkor javítsuk meg. Jézusom! Ettől most befostam egy kicsit, az a helyzet történt. What was that? No fucking clue. Felt kinda good, but weird, like tripping on acid. Does that happen to the screen a lot? Or to any of the others? I don't understand. What just happened a second ago? You didn't see it? No? What? Okay, never mind.
Nagyon-nagyon furcsa nekem ez a nő. Egyre furcsább. Még egy vérfolt. Ez itt egy ajtó. Hát gondolom erre vezet akkor a vérnyom. Be az anyám, itt van az első segélycsomag. Jesus Christ. I think we're safe putting your security at the top of our list of suspects. Igen, ez innentől elég gyanús. They violated our privacy. The sons of bitches! Under my own roof! Wonder how long they've been keeping this from you. Too long. This ends Talking to now. yourself I'm not again? letting any more of those freaks set More and foot. more. Jézusom, Ever since mindenki this beszél. terrorist started... Something wrong? Don't worry about me. Do what you have to do. Hát jó, akkor vizsgálódjunk tovább. Ez mi? Ismeretlen tech cucc. Weird hardware. What's it for? Connected to the wall-mounted screens. Wonder where else these cables run. Igen. És itt van a tévé, ami befosott. Jézusom. Ez itt valami nagyon mély összeesküvés elmélet. Itt még mindig mutat valamit, és nagyon rohadtul idegesít. Tényleg ez egy létraköszjáték. Nézzük, mi van itt. Merre jönnek ezek a kábelek? Ah, itt vannak. Ha, valami adóvevő. Vagy parabola antenna. Odd. Tech's practically prehistoric. But it doesn't look older than a day. Saw something like this back in the war. Transmitters. Militech was using them. Short-range UHF. Signal only travels line of sight, but it can't be intercepted. Wow. Line of sight. Let's look around. See if we can't spot where our receiver's camping out. Got a vision on the receiver. Black van parked next to it. Gotta be our winner. Igen, az lesz az. Transmitters within reach of our mystery van. Wonder if Elizabeth has ever seen the car. Mindjárt megnézzük. Ez a kilátás amúgy beszarok. Hú, de nagyon komoly. Elképesztő. Elképesztő. Hú, de szívesen laknék itt. Na, mármint itt a titkos szobát leszámítva. Na, a helyzet a következő. Liz, this is way bigger than we thought. Jeff's entire campaign could be threatened. Let me worry about the race. Just tell me what you managed to find. Van egy nagyon furcsa There's a parabola transmitter on the antennátok. roof. Gondolom nem a Seems to be tévéhez. conveying a signal to a van out front. You know who it might be? We never set up any transmitter, and I don't know a thing about any van, but my guess is it's SSI's. Nem látok Don't én sem really más see any other lehetőséget. possibility, but we still don't know who they work for. So what do we do with the transmitter? Nothing just yet. Let me check the van first. I'll wait here. Just don't tell Jeff anything for now, okay? Miért is? Whatever. I'll call him once I know something more substantial. That's fine. Just remember it's the busiest time for Jeff right now. You can always come and talk to me. Fine. I'll keep that in mind. Oké. I guess. Na, tűnjünk innen nagyon gyorsan. Derítsük ki, mi folyik itt. Mire erre akar vinni a játék? Ja, erre akar vinni a játék, csak én vagyok a hülye. Ismételtem. Na. Nézzük meg akkor azt a furgont. A másik dolog, két rész között, amíg így ide fast travelöltem ilyenek, pont útba esett egy autónepper. Úgyhogy, ahogy mondtam, beruházunk egy saját Caliburnre is, nem csak a Batman-es mörkmobil lesz, úgyhogy pont azért, hogy tudjam változtatni a színét is, mert a fekete az menő, meg minden, de jó a flexibilitás. Úgyhogy megvettem ezt, és ugye ennek lehet változtatni a színét.
Úgyhogy ilyen bocis lett, de egyelőre csak ilyen átmenetű, majd kitalálok valami fazaszín kombót hozzá. Na nézzük ezt a furgont. Na, menekülnek is. Közben itt a nagy menekülések közben állítsunk valami komoly szint. Ez a fekete kisebbik adag szín, úgyhogy ez mondjuk maradjon fekete, viszont ez meg legyen valami élénk piros. Hoppá. Mindegy, majd a küldetés után szórakozok vele. Nyugi, ezzel az autóval esélytelen. We could expose a corpo conspiracy here, V. I'm telling you. They could be corpo spies or who the fuck knows what. Tényleg, Johnny? Isten. Abszolút durva szituáció. Hát igen, ezzel az autóval ez az üldözés annyira nem stresszes. Legalábbis eddig, aztán meglátjuk. Eddig a játék szeretett megtréfálni ilyen skriptelt autó becsapódásokkal, meg ilyenekkel. Na, hova megyünk? Hova vezet az utatok, srácok? Lassan odaérhetnénk. Mondjuk az autós üldözés helyett. Jól van. The key players, string pullers. They spy on all the paralysis, look for weak spots, blackmail, rig elections. Shit. They're taking us into one side. This can't end well, Johnny. Na, hova megyünk? Lassan odaérhetnénk, azért ez így autós üldözésnek elég unalmas. Úgyhogy történhetne valami. Itt vagyunk. Na jó van. Hát srácok, az a helyzet van, hogy hipit kell stackelnem, úgyhogy nincs kegylem. Na, nézd csak fel! Hibátlan. Oh boy! Ezek itt jó becsapódtak. Vissza ide. Jaj, de röhögsz. Jézusom! És megijedtem ettől a faszitalit. Mi? Na, vagytok még? Még egyet jelez. Komoly pénzszilánkokat felvesszük. Hibátlan. Na, most viszont elvileg meghalt. Nézzük csak ezt a furgont. Piersted, we're in. Couldn't ask the NCPD for better records than this. Pictures, Jézusom. medical records,
Vulnerability to neuroplasticity. Some kind of database. Brain scans, the paralysis, biological Jézus. casts, neuroplasticity. Hol Fuck. What lenyomatok about vannak. that? The blue shit. Fresh neural links. They're not spying on them, Johnny. They're fucking with their heads. Jézusom. Mean to say someone's literally controlling our upstanding politicians' minds? Úgy tűnik, Johnny, igen, úgy Red tűnik. blots are memory residue in the hippocampus region. See how they're bleeding into the blue? So what are we looking at? They're planting new memories in their heads, modifying their personalities. This is big shit, Johnny. Jézusom. me. Got Ez other nagyon guinea durva. pigs besides the paralysis too. Quick, download the data. Whoever comes looking for it, that's your suspect. Shit. They're wiping the data. We've been made. Now they know someone's been in their database. Wonder if they also Baszki. know who. Persze, hogy tudják. És valahogy a Maelströmöt is belekeverték ebbe az egészbe. Ez azért elég beteg. Jézusom, szegény autómmal mit csináltak? Hát jó. Na, hívjuk fel akkor gyorsan Elizabetet, addig kicsit messzebb megyek, hogy újra el tudjam hívni az autót. Do you have any news? Van. Hey, you're gonna want to sit down for this. It's way bigger than we thought. What is? You're being brainwashed. Literally. They've scanned your minds, now using some kind of conditioning to... Wait, not on the hollow. Right, I'll come by. No. You and I, we need to speak alone. I know a little ramen place in Japantown. Sending you the coordinates. Right. See you there. Mondom, hogy nagyon gyanús nekem ez a nő. Nagyon-nagyon gyanús nekem ez a nő. Többet tud, mint amennyit elmond. Még ezek után muszáj lesz kitálalnia. Úgyhogy megyünk rámenezni. Imádom a ráment, úgyis, úgyhogy semmi problémám nincsen ezzel. Na, menjetek már az útból. Gyerünk, gyerünk. Rúgjuk neki. Gyerünk oda. Na, szálljunk ki. Jaj. Túlszaladtunk. Hé, ez nem a... De ez az a hely, ahol a Johnnynak a buli helye volt. Na, Will you sit? Please? Thank you beülök. for coming. Na mondjad. Miért itt Why are találkozunk? we meeting here and not at your pad? Because I have something to confess. In private. Not in front of Sejtettem. Jeff. Okay, confess away. I'm sorry. My nerves are shot. I can't gather my Sejtettem, hogy itt thoughts. valami. Történt valami? Wasn't that long ago since we last met. Something happened since then? No, I mean, something did happen, though not recently. It's a long story. I don't quite know Figyelek. how to tell you. Where to even start? Relax, no need to rush. Figyelek, mondjad. A while ago, I started noticing some changes in Jeff's behavior. His És most már így értem is, personality, hogy miért. he seemed to be changing right in front of me, becoming someone else. How so? He stopped reading, forgot the title of his favorite movie. Even his musical taste changed overnight. Ez nagyon durva. Édes Istenem, csak Once, belegondolni, I hogy said durva, we hogy ilyen should visit his lehetséges. brother's grave, and he told me that he'd been an only child. That's when I started thinking something bad was happening. Something insidious. And not just with Jeff.
Saját magán nem vett Notice észre any valamit? changes in yourself? After some time, on several occasions, my friends pointed out that I was acting strangely. That must have been hard. Baszki, ez nagyon It durva. was. You know, Mennyire it's durva at times like those you start belegondolni to ilyenbe, hogy question ez reality. tipikusan az a... Mindjárt folytatjuk, tudom, hogy mindjárt be fog szólni. Tipikusan egy olyan szituáció, amit így... Skifi, And any for your thoughts? mindjárt mondom. Skifi, de ilyen kicsit földhöz ragadtabb skifi, amit így még akár el is tudna képzelni az ember, hogy valós. Tehát nagyon durva belegondolni, hogy egy ilyet So the whole elképesztő. time, you knew what I could end up finding. I don't know who, how, or why, but they're changing us. That Bassza meg. concealed room in our apartment, What about it? I'm sure I'd seen it before, but must have somehow forgotten. Tényleg nem tudok erre mit mondani, ez nagyon beteg. I find that terrifying. Hát igen, én is. Gondolom Jeff-fel nem beszélt Mention erről any of sem. this to Jeff? I tried. I did. But he's blinded to everything. He just laughed, said I was imagining things. He once brought up a vacation that we never went on. Swear to God. He went on about it in Bassa. such detail. I almost started believing him. Could be just you who forgot. Maybe they wiped the trip from your memory. Hell, I don't know anymore. Don't you get that? Édes Istenem. Mondom, ezbe belegondolni is rossz. You haven't told me the whole story yet, have you? I saw a stranger in our apartment one night tinkering with the monitors. But I was in such a state by then that I didn't know if I could trust my own eyes. So you didn't do anything. I don't remember what happened. I talked to security the next morning. És mi lett belőle? Let me guess. Cams didn't pick anything up. The guy just shrugged and said I must have dreamt it. He showed me the recording, of course. I felt like a lunatic. Jézusom. And then, the next day, I got a call. Ez nagyon Who durva. was it? Ezért akartam a végére hagyni ezeket. Whoever they are. There was a garbled voice on the other end. He never introduced himself. They threaten you, try to blackmail you. They said I was walking on thin ice. That if we kept stirring up trouble, Jeff could have an accident. Édes Then they Istenem. wiped any record of our conversation. It was as if it had never happened. So I'm begging you, V. Jefferson can't find out about any of this. Ever. Miért? His life depends on it. You knew who sent the intruder, but just strung me along anyway, Liz. I didn't have a choice. I didn't know what to do. You wanted everything just to go on and flow on because it was convenient. Convenient? You got the perfect life, a prominent husband, you don't lack for a thing. You think I'm having fun? You have no idea what it's like, living like this. Igen, lehet, hogy most What is if you're csak... just saying what they programmed you to say? Just reading off a script based on thoughts planted in your head. All I know is, I love my husband, and I want him to be safe, and happy. Or that's what they want you to know. You know what Jeff will do if you tell him? I know my husband. He'll start looking on his own. He can't find out about this. It'd destroy him. Ó, baszki, na most mi legyen? Most mi legyen? You think if I tell him everything that he'll go and pick a fight he can't win? I don't just think, I know. One thing hasn't changed. Jeff's still a fighter. And he'll go down swinging. Mm-hmm. So how do we play this? I'm going to tell Jeff that SSI was spying for his rival, Holt. You just need to confirm what I say. Mi van, hogyha én And ezt if nem I'm not on akarom? board, Mi van, ha You have a elmondanám? choice. Just remember, any consequences will not be yours to deal with. És készek vagytok kirúgni az SSI-t? truly prepared to fire SSI after the threats. It'd be brave, but
Risky as all get out. What they're doing to us is one thing, but when you found that concealed room, I can't accept strangers spying on us while we sleep. Not under my own roof. What difference does it make where? I'll take full responsibility for anything SSI goes on to do. I'm just asking you not to get Jefferson involved. Ez most I'll egy add a nagyobb... meeting in Reconciliation Park to Jeff's schedule. He'll be waiting. Since I can't know if I'll remember this conversation tomorrow, I'm counting on you not to forget what I asked of you. I won't. But that's all I can promise. Baszki, ez most egy nagyon nehéz döntés. Goodbye, V. Whole thing's fucked up, huh? Wouldn't want to be in her pants. Hát igen. Speaking of, overlapping memories, changing personalities. Remind you of anything? Nem jut eszembe semmi, But Johnny. hey, at least we know what we're up against. So, in my pants, what would you do? Some real rat bastards behind this. Someone's gotta take them down. Even by risking the Peralez's lives. Fuck knows what kind of shit a mayor controlled by puppet masters could pull. But yeah, you could end up putting their lives at risk. Or not. Tough choice, V. Bassza. Johnny megint ugyanúgy nem segített semmit, ahogy szokott. Afelé hajlok, hogy nem mondom el nekik. Jeffersonnak. De az igazat megvalva, igazából mind a kettő döntés szar. Tehát, hogy ezt így leszpoilerezem egy kicsit, hogy mind a kettő döntés abszolút szürke zóna. Mind a kettőben van jó, van rossz. Nem tudom. Opa. Nem tudom, mi legyen. Tényleg nem tudom. Ne, az igazság az, hogy én személy szerint, ahogy az első végigjátszásomnál is tettem, elmondanám neki. Viszont, hát, hogy mondjam, kontextusba helyezve a dolgot, mivel már láttam, tudom, hogy mi történik. Ezért az elmondás nem biztos, hogy a legjobb dolog, de elmondom neki. Jóló, el fogjuk mondani neki. Azt mondtam, hogy ez egy olyan végigjátszás lesz, amit megpróbálok az első végigjátszásom szerint tenni, úgyhogy... Tehát tudják ki az, igen. Johnny kérdését megválaszolva. Fuck. El fogom neki mondani. Úgy döntöttem. Első végigjátszásom mintájára csinálom a dolgokat. El fogom neki mondani. Sok szempontból nem ez a jó döntés. Sok szempontból igen. Úgyhogy el fogom neki mondani. Viszont előtte egy kis easter egg. Hello, V. Azt az embert, Mr. Kékszeműt érdemes megjegyezni. Mr. Kékszemű, igazából úgy tudnám őt leírni, hogy ő egy S-büdzsé G-man a Half-Life-ból. Többször figyel minket a játék folyamán. Egyszer a DLC-ben figyelt minket, ugyanis ha visszaemlékeztek, Songbird, akivel bizniszelt, akivel elintézte a Holdra vezető utat, azt említette, hogy egy kékszemű faszi volt az, és utána a menekülő részen, amikor szétlőttük az egész helyet, akkor lehetett őt látni az egyik ablakba. Azt nem mutattam meg, mert teljesen kiment a fejemből, mert imádom azt a szekvenciát, és minden más eszembe jut, csak az nem. De ismét itt van. Úgyhogy mondom, őt így értelmes megjegyezni. Need to talk. Yes, I know. Elizabeth filled me in. Sounds like I was right to hire a professional. Elizabeth? What did she tell you Mit exactly? mondott neki? Édes Isten. Didn't get specific.
Just that SSI was spying for that son of a bitch Holt. Guess you got more, though. Bár így lenne. Úristen, bár így lenne. Elmondom. SSI wasn't working for Holt. You're in deeper shit than you think. Meaning? Isn't it weird that you're a virtuous politician candidate? Flattered, but no. Far from it. Though I try my best. What's this got to do with anything? How many people can honestly say they don't strike deals with gangs or take eddies from corps? A lot, I'd like to think. They just haven't introduced themselves yet. Almost like this city Nagyon doesn't naív ez a deserve csávó. someone like you. I'm not paying you to make up riddles for me, so get to the point. SSI's on the take for some unknown group that's out to control your lives. You know there's a concealed room in your pad? Gondolom nem tud a rejtett szobáról. Out with it. They've got tech in there you wouldn't believe. These people know everything about you and your wife. They're watching your every move. És a legrosszabb az egészben, hogy... Somebody's programming you and your wife. így van. Sounds like something out of the movies. Saw your brain scans. They're tweaking your neural connections. This ain't no movie, Jeff. Been at it for a while, you and Liz. Editing your memories, your tastes, your views and beliefs even. How could I not have known about this? Pont ez a lényeg az Your egésznek ebben. memories. Can't even trust those anymore. Szerencsétlen faszi. If that's true, I'll never know what's real in my life and what's a lie, fabricated. Wait, the intruder. I have to find him. Trust me, you never will. First, I'll find him. Then I'll find whoever's behind this. Tudtam, hogy ez lesz, back on igen, these paranoia. motherfuckers and show them what's what. De én is megpróbálnék szembeszállni velük, az az Worst igazság. thing anyone can do to a person is strip them of their sense of self. Igen. I'd fight back too. They've made me a winner. And they're gonna regret that. For now, I'll let them think they're pulling the strings. Good luck. My God. I have to tell Liz. Na és a slusszpoén az egészben, hogy ő már tud mindent. Your wife knows everything. Liz? How? Figured it out at some point. Elizabeth? No. She would have said something. Próbálta. She feared for your life, your daughter's life. Who could blame her? Nah. Well, she's never kept anything from me. And she doesn't scare easily, believe me. Got an anonymous hollow telling her to keep her mouth shut. So she did what the perfect candidate's wife would do. Protected her family. I won't let them get away with this. Tudok még valamit Is there segíteni? anything else I can do? You've done enough already, V. All that's left to do is wait. Beszarok. So what És now? mi a terv? You still want to be mayor? Well, I'm not about to give up. I didn't run just to... I'll wait for my window, an opportunity, then make my move. Isn't that exactly what they want? Well, I'll give them more than they bargained for. Same with your Eddies. Take care, V. Good luck. And good night. So, Elképesztő. thoughts? Esküszöm, hogy elképesztő. Somehow I doubt it's people who are behind this. Jaj, nektek So ezzel a aliens? Very techno-nekromatákról funny. beszélni. You're too young to remember this, but not so long ago, people talked about rogue AIs prowling cyberspace. So, not aliens. Doesn't matter who. What matters is that guy decided to take up the gauntlet. My man. Hát ez egy mély
Mély küldetés volt. Határozottan mély küldetés volt. Hú! Bargest reklám Night City-ben. Nem is emlékeztem, hogy ez lehetséges. Hát jó. Igazából ötletem sincs, hogy mi legyen a következő. És kifogytunk a melókból. Ledaráltuk ezt a sok melót. Nem tudom most mi legyen. A főküldetésben már nem akarok belekezdeni, mert 45 perc van hátra. Mert hogy 45 percnél járunk, és akkor már az úgy sok lenne. Nem tudom mi legyen. Menjünk egyet versenyezni. Az annyira nem érdekel túlzottan. Nézzünk valami rendőrségi szkennereket itt. Egy-kettőt megcsinálunk ebből is. Csak hogy elteljen itt az idő, aztán a következő részben pedig hivatalosan is visszatérünk a főküldetés szára. Plusz addig is legalább stackeljük Skipit. Kapták. Most már igazán felsztekkelődhetne Skippy amúgy. Tudnám értékelni. Jó, beszélgetés. És egy kis lavetta. Elvileg, ezzel kész is vagyunk. Ha minden igaz, így van. Akkor nézzük meg ezt is, ha már itt van a szomszédba. Aztán utána... utána lehet, hogy elugrok egy tech-dokihoz gyorsan. Jaj, most erre kell jönnöm, sárgát követem valamilyen. Elugrok egy tech-dokihoz szerintem, és megnézzük, hogy tudunk-e valamit alkotni. Ó, ezek meg az állatok voltak itt. Mondjuk ők is kapták. Archivált beszélgetés. Ó, téged annyira nem zavart ez a történet, úgy látom. Egy kicsit meglepett fejed van, de azon kívül nem zavar a dolog. Hát jó. Azt mondja, hogy tech-doki. Az kell nekem. Irány Vik. És gyors utazás. Na, gyors utazzunk szépen oda. És megnézzük, hogy tudunk egy fejleszgetni, meg ilyenek. Nem lenne rossz. Nem lenne rossz, hogyha tudnánk fejleszteni egy kicsit a cuccainkon. Nem tudom, hogy szép a kettest. Az sikeresen eltaláltam. Szóval ja, megnézzük, hogy tudunk-e fejlesztgetni, meg ilyenek.
Azt mondja, hogy... Előbb nézzünk fel gyorsan a lakásra. Tudom, hogy itt most időhúzás megy, meg ilyenek, de így legalább van időm egy kicsit elintézni az ilyen plusz cuccokat, amiket itt a nagy küldetések között nem volt időm. Úgyhogy megnézzük, hogy mi is itt a helyzet pontosan. Úgyis meg akarom nézni, hogy ezzel a tojással van-e valami, illetve a ruhákat berakjuk. Nem, még mindig nincsen semmi ezzel a tojással, beszarok. Érdekes. Na mindegy. Ja, igen, ide akartam. Ja nem, bocsánat, ide akartam. Nem, jól mondom, ide akartam jönni. Teljesen össze vagyok zavarodva. Na, ruhákat ja, nincs is nálam olyan sok ruha, sőt az egy plusz cucc volt. Ezzel most kicsit meg vagyok lepve. Na mindegy, akkor viszont tördelünk. Tör. És jól vagyunk ott azon a súly határon. Azzal úgy jók vagyunk. És akkor nézzük meg, hogy Viktornak van-e valami kis teendője számunkra, vagy hát kis fejlesztése számunkra. Remélem, hogy van. Nem bízom benne. Tök jó lenne. Ki tudnánk maxolni a cuccokat. Lóvénk az most van úgyis bőven, úgyhogy most már másra nem is fogom tudni költeni, úgyhogy nézzük meg, hogy nézzük meg, hogy mit tudunk itt csinálni. Azt mondja, hogy tudnánk fejleszteni a kiberdekkünket, de az annyira nem érdekel. Kaptunk egy Excel-atlat, nem? Nem emlékszem, hogy ez hova kell. Ide nem. De csak rosszul emlékszem, hogy kaptunk egy Excel-atlat. Csak arra emlékszem rosszul, hogy hol kell rakni. Ja nem, ott van, az van nálunk. Jó, oké. Teljesen. Ahogy. Minden kiberve erre. Sok mindent nem ad hozzá a dologhoz, de legalább ingyen volt. Na nézzük itt az idegrendszernél, mik a lehetőségek. Ki vagyunk maxolva, sok minden nem. Akkor viszont csak upgrade-elünk. Az armort mindenképp szeretném egyből upgrade-elni. Azt mindenképp ki kell maxolni. Ez mondjuk lehet, hogy jó buli, hogyha ezt felhúznánk. Meg is vehetjük belőle a másikat. Ja, vegyük meg belőle a fejlesztettet, hogy megspóroljunk egy upgrade-et. És ez meg így elektromos sebzés miatt egész jó lesz. Jó. A keringési rendszer automatikusan gyógyít. Nézzük, hogy mit javít. 14 életerőtárgyak az jó cucc. A életerőtárgyak hatékonyságára adunk. Tökéletes. Plusz 7% életerő. Az annyira nem érdekel. Lábot szerintem teljesen fölösleges fejleszteni. Közelharci sebzés, életerőtárgyak mostantól a következőt adják. Max életerő, ezt fejlesszük az életerős cuccot. Az jó. Még nem ad többet, ahogy látom. De annyi baj legyen. Ezek annyira nem érdekelnek egyenlőre. Mondjuk Kereznyikov fejlesztésével, a felhasználó sebességét. Igen. Ez meg a RAM-ra ad, az teljesen fölösleges fejleszteni. Nézzük, hogy a szemnél, hogyha fejlesztünk, az mit ad? Nagyobb lesz a kiemelési hatótáv. 37 méteren belül kamerákat, robbanóeszközöket, 20, igen, növekszik minden igazából. Azon kívül más nagyon nem ad. Kb. 1 métert rádob mindenre, az sem biztos, hogy megéri fejleszteni. Akkor viszont csináljuk azt, hogy fejlesztjük fel ezt. Nézzük, mi változik.
sebzést az ad pluszba bőven. Akkor menjen. Másra most úgysem nagyon tudjuk tényleg költeni se a lóvét, se a fejlesztési cuccokat. Annyi, hogy ebből 400 alá nem akarok nagyon menni, mert... ez mi? Várjunk. Nem akarok 400 alá menni, mert fegyvert upgrade-elni majd akarok még úgyis. Mi ez? Ja, ez csak lassít. Itt mik vannak még? Igen, ez annak a fejlesztett változata, úgyhogy igazából hülye lennék nem berakni. És igazából ennyi. Na, jó, ez hatékony volt. Kifejezetten hatékony volt. Köszvik. Na. Most már Skippy igazán jelezhetne, hogy mi van. Jaj. Na jó van. Akkor szerintem itt ez most ilyen kis rövidebb rész lesz, majd kb. 10 perccel a szokásosnál, tehát azért annyira nem rövid még így sem. És a következő részben pedig akkor folytatjuk a fő küldetésekkel, ugyanis tényleg nagyjából kiírtottunk minden más küldetést, úgyhogy ha tetszett a videó, akkor dobj egy lájkot és iratkozz fel, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!